Jó reggelt, jó estét, jó napot, bármikor is nézed ezt a videót. Én vagyok a doktor. Közeledik a Valve Dota alapú kártyajátékának megjelenése. A játék november 28-ától lesz elérhető a nagyközönség számára, aki béta kulccsal rendelkezik, az már 19-től játszhat. Arra gondoltam ennek apropóján, hogy indítok egy ezzel a játékkal foglalkozó YouTube csatornát magyar nyelvű tartalommal, mert tudomásom szerint az nem igazán van egyelőre. Mivel nincs hozzáférésem a bétához, ezért a megjelenésig az interneten már fent lévő tartalom alapján tudok csak videókat készíteni. A tervem egy videósorozat heti 2 videóval, amikben a játék alapjait magyarázom el. Ezek csütörtökön és vasárnap fognak megjelenni, a jövő hetet kivéve, akkor csak vasárnapi videó lesz. Ez a sorozat első része, amelyben nagy vonalakban elmondom, hogyan is néz ki egy Artifact match. Bele is kezdek, nem húzom tovább az időt. Mint ez a háttérben lévő gameplayben is látszik, a legszembetűnőbb dolog ezzel a játékkal kapcsolatban, hogy 3 asztalon játszol egyszerre. Mindegyiken rendelkezel a játék kezdetén egy 40 élettel rendelkező toronnyal. A győzelemhez nem kell más tenned, mint lerombolnod az ellenfél 2 tornyát. Ha egy torony leomlik, akkor egy úgynevezett ancient veszi át a helyét, amely 80 élettel rendelkezik. Ennek a lerombolása szintén győzelmet jelent. Minden kör 3 szakaszból áll. Az első szakasz a Hero Deployment, ekkor arról döntesz, hogy az éppen elérhető hőseidet melyik lane-be rakod. A második szakaszban zajlik maga a játék. Balról jobbra haladva játszatok a táblákon, te és az ellenfeled is kártyákat játszatok ki, erről mindjárt részletesebben is beszélek. A harmadik szakasz a Shopping Phase. Ekkor olyan kártyákat tudsz venni, amelyek nem manába, hanem aranyba kerülnek. A második szakasz lejátszási szakasz. Minden torony 3 manával kezd, és minden kör elején egyel több manád lesz, és húzol 2 kártyát. A kezedben és az asztalon is akárhány kártyád lehet, nincs limit. A kártyák bal felső sarkában található szám a mana költségük. Az aranyért vásárolt kártyákat ebben a szakaszban ingyen lehet kijátszani, ők nem rendelkeznek mana költséggel. A léneken is 2 szakasz van. Az első az Action Phase. Ekkor te és az ellenfeled kártyákat játszatok ki. Egyes kártyák csak az éppen aktív lane-re lehetnek befolyással, míg egyeseket ki lehet játszani egyik lane-ből a másikba is. Fontos megjegyezni, hogy a Hearthstone-nal ellentétben nem egyik játékos játszik ki kártyákat, aztán passzol, és a másik játékos játszik ki kártyákat, hanem felváltva játszátok ki alapjaitokat. Ezután, ha mindkét játékos passzol, következik a Combat Phase. A sárgák körrel jelölt nyíl erre a phase-re vonatkozik. Azt mutatja, hogy melyik egység, melyik ellenséges egységet fogja megtámadni ennek során. Az egységek jobb alsó sarkában található kis negatív szám azt mutatja, hogy ennek a szakasznak során mennyi sebzést fognak elszenvedni. Combat Phase után tovább léptek a következő táblára. Ha ez a 2 szakasz mindegyik táblán lezajlott, akkor következik a Shopping Phase. Ha ennek is vége, akkor a kör véget ért. Remélem, most már jobban átlátható, hogy nagyjából hogyan is néz ki egy Artifact match. Természetesen rengeteg dologról nem beszéltem. A játék megjelenéséig hátralévő bő 3 hétben mindent elmagyarázok majd külön-külön videókban. A vasárnaponként megjelenő videó végén a heti hírekről is fogok mindig beszélni. Az heti legfrissebb hír, hogy a Valve jövő hét szombat-vasárnap egy bajnokságot fog rendezni azoknak a játékosoknak, akik már játszanak a bétában. Ez Magyarország idő szerint este 6-kor fog kezdődni. Szóval, ha egy kis artifactet szeretnél nézni, amíg megjelenik, és már nem tudsz magaddal mit csinálni, mint én, itt a lehetőség, hogy egy kicsit ismerkedj a játékkal. Ha van bármi tipped, észrevételed a videóval kapcsolatban, írd meg kommentben, elég tapasztalatlan vagyok videófelvétel, szerkesztés terén, szóval szívesen veszek bármilyen szigorúan építő jellegű kritikát. Én a doktor voltam, viszlát a legközelebbi részben.